A közép-szlovákiai csoportjának harmadik fordulójában a Fülek közel állította, közelebb áll az első bajnoki győzelméhez, és hát közelebb áll az első bajnoki vereségéhez a Karásznó, mivel hogy ugye kettő darab nullát kellene eltüntetni egyszerre a bajnoki tabellából, és ez pedig úgy sikerülhet, hogyha a Fülek nyer, ugyanis akkor megszerzi első győzelmét, és először kap ki a bajnokságban a Karásznó. Ibos Dominik szabadrúgása és Dejan Strnisa szögletet követő határozottsága hozta meg a kettő gólos füleki előnyt, most pedig Balázs Máté iramodott meg a bal oldalon, és szabálytalankodnak vele szemben. Darcsán volt a tettes, füleki szabadrúgás. A második perc, a második félidőben. Urbáncsok vagy Balázs fogja beívelni. Jobb lábasnak jobb lenne ez a szög. És mutatja is Erik, az egyik legrutinosabb, hogy Balázs végezze el, de ez túlságosan lágy. Azonban rosszul jön ki a kapus! 3-0! 3-0! 3-0! Na, Urbáncsok bemutatta a figurát, a kapus eltévesztette az irányt, és megvan az ugyanolyan jó kezdés, mint ahogy az első félidőben is. Hát ez hihetetlen. És meg is érdemli a góllövő, a jobb hátvéd, Fajd Máté húzódott föl a standard szituációknál. Mindig ott van, és hát volt már az első félidőben a füleki jobbeknek egy őrületes szabadrúgása 30-ról, amikor bizony milliméterek, talán 3-4 centi hiányzott ahhoz, hogy az a szabadrúgás beakadjon a bal alsóba. Itt viszont nem volt pardon. Okosan, ügyesen, lezserül átemelte a, tegyük hozzá, nagyot hibázó vendégkapus, de ez nem nagyon érdekli Bariékat. A hibák hozzátartoznak a meccshez. Ez bizony kapus hiba volt, de az, ahogy aztán Fajd fölismerte a lehetőséget, és átemelte a hálóört Lasztovicát, az tanítani való, ahogy fölismerte a lehetőséget. Balázs, még ez is jó, Lázsik, egy csel, és most a lövés Lasztovica kezébe. Ez is megérte volna, hogyha sarkot talál. Lázsik is nagyszerűen játszik. Elmondható ez az egész csapatról. Hát innen aztán már nem fog talpra állni a Karásznó. Ezt megmerem kockáztatni. Esetleg szépítő találatot elérhetnek, de nagyon közel áll 3 gólos előnyi birtokában a Fülek, mert semmit nem vettek vissza a lendületből. Urbáncsok, na ha ezt megszelídíti, és még sikerült, bizony, hogy sikerült, még ez is jó. Bal szerencsésen visszapattant Urbáncsokra, ez jogos. Ez jogos. A hazai 11-esről vágódott szögletre a labda. 3-0 az 50. percben. Kurunci megzavarja a kapust, aki már egy nagy bakit Fajd gólja előtt elkövetett. Ibos és Kurunci támadják az osztogató hátvédeket. Most azonban egészen eddig jól működött a karásznói összjáték. Ez a hosszan előre küldött Laszti azonban senkit sem talált. Csere. Csere a vendégeknél.
tehát az 52. percben cserél a vendégcsapat. A pályát elhagyja 7-essel Schwanzar, és helyén Majercsik 5-össel. Természetesen megjött a hangja a füleki B középnek is, na nem mintha eddig nem lettek volna hangosak, de most mintha még hangosabbak. Ugye a Dac B közép mintájára, mindenki itt van, mindenki szurkol, mindenki FTC-nek tapsol. A rigmusokat skandálják, síppal, dobbal, Nádi Hegedűvel felszerelkezve, és hát valószínűleg sörrel meg támogatott torokkal üvöltve. A Lasztovicát nem irigylem, mert kapott 3 olyan gólt, és kaphatott volna már 4-et is. Az egyikben benne volt, 2-ről nem tehetett. A harmadikban igen, abban sáros. De hát inkább dicsérjük Fajd Matyit. Egészen Lasztovicáig hátra Kurunci és Ibos. Jó munkát végez a letámadás tekintetében. Mondhatjuk, hogy amolyan Peter Hibala féle gegenpressinget, a Dac egykori német edzőjének a stílusát játssza az egész találkozón a Bari legénység, akivel sikerült a szünetben két cigi között, mármint Bari Jenci szívott el két cigit, sikerült ugye beszélnem vele egy pár percre, és mondtam neki, hogy ez a meccs már megvan, bár figyelni kell a Karásznóra, de ugye a meccset megelőzően Visnyei Attila, a klubelnök, a tanúrá, hogy azt mondtam, hogy 2-0-ra fog nyerni a Fülek, és hát a szünetben módosítottam, hogy 4-1 lesz, erre Visnyei Attila klubelnök azt mondta, hogy nem szeretnének gólt kapni, hogy legyen inkább 4-0, egyelőre 3-0 megvan. 53. perc, Páris, Konc. Na még egy fárba, és jól fedezi Konc. Ibos. Bravo, mondják a nézők, még ez a csel is jó, és a továbbítás is. Lázsik és Kurunci talpa alatt is elcsúszik. Fifikás megoldás volt ez Ibostól. Két csel után érezte, hogy ott középen megjátszható Lázsik vagy Kurunci. Talán a nedves Tala is közre játszott, hiszen ugye időnként elered langyos eső. Szöglet. Úgy tűnik szöglet, és az egyszer már bejött, megy is bizony szöglet. Jön a balbek, Balázs Máté. És egyszer egy szögletből, igaz, akkor azt nem Balázs Máté végezte el, hanem Urbán Csok Erik az első fél időben, a 14. percben, amikor Stranisza gólt szerzett, és 2-0-ra növelte az előnyt, de hol van az már, hiszen Fajd a 47. percben már 3-0-ra módosította az állást. Na meg lesz a negyedik füleki gól, Fajd, a túloldalon Lázsik, ezúttal azonban mély a beadás. A Lasztovica nem követi el azt a szívességet még egyszer, hogy bakizik. Hosszan előre ível, és az egyetlen csatár rosszul veszi le. Lázsik. És igen, hát Lázsik ellen volt a szabálytalanság. Az 55. percben hiába méltatlankodik. Aztán mégiscsak igaza van a vendégek tízesének. Elnézést kér a játékvezető. Az adok-kapokban úgy látta, hogy Lázsik volt, mégiscsak a szabálytalanabb, a füleki hangyaszorgalmú zongoracipelő. De nem csak arról van szó, hogy hét tüdeje van a kis jobb halfnak, hanem arról is, hogy ügyes, és van benne fifika is, nem csak sokat fut, lohol, nem ész nélkül, hanem észszerűen, a racionálisan az erejét nem kímélve. A kis kilences, ezt a felívelést Sternisáék megoldják, és Kurunci erre nem irabodik meg,
úgy így az 55. percben 3-0.